Sziasztok, Gabriel vagyok, üdvözlök mindenkit a csatornámon. Airsoft rendelés következik ismét a Taiwan Gun oldalról. Még most sem támogat a Taiwan Gun, tehát nehogy azt higgyétek, hogy ez bármilyen promóció. Csak innen szeretek rendelni. Valahogy megszoktam már, és viszonylag olyan dolgok vannak rajta, amik nekem kellenek, és általában itt kaphatók is minden. Végigfutok megint így hirtelen egyenként mindenen. Sok tétel nem lesz, mint láthatjátok, csak apróságok. Most kivételesen se fegyver, semmi nem lesz, inkább felszerelés és pár dolog. Kezdjük is az elején. Ez nem más, mint egy, láthatjátok is, egy OR-15 M4 markolat, mégpedig GBBR, tehát GBB-s karabélyhoz, nem pedig AEG-hez. Pontosan azért, mert ez pont úgy rá fog feküdni az én HK416-omra, mint bármelyik GBB-s ilyen AR-15-re, és egy csavarra ugye fel van rögzítve. Én nekem azért kényelmetlen a HK416-osomnak a markolata, mert itt a markolat külső részénél van az a rásegítés, hogy ott az ujjad elférjen. Nekem az baromira pont beleesik, és úgy nyomja az ujjamat, hogyha megfogom a fegyvert, hogy az elképzelhetetlen. Eddig ami legkényelmesebb ilyen markolat volt, az az AK-nak volt, mégpedig a Cimának a taktikál verzió, aminek olyan kényelmesen rá lehetett markolni, meg ki volt alakítva minden újnak a helye. Na, az kényelmes volt. Egyébként még az OR-15-ös AEG változatról is lecsiszoltam itt azt a szart, úgyhogy na mindegy. Azért lesz ez most kivételesen a fegyverre. Aztán van itt egy 2 pontos állítható taktikai szíjunk is. Ezzel annyit kell tudni, hogy ezt ugye elől-hátul föl lehet, vagy éppen középen csatlakoztatni a fegyverre, és itt ezen a részén lehet engedni, és éppen visszahúzni neki, valamint egy ilyen szivacsozás van. Ez most már elengedhetetlen, mert elég 4 kg környékén van már a fegyver, úgyhogy jó lenne egy olyan szíj, ami nem egy pontosan húzza le, hanem 2 pontos. Nem próbáltam még, úgyhogy ez is csak próba lesz, majd a videóban, ami kicsomagolás lesz, ki is fogom próbálni milyen a 416-oson, remélem, hogy be fog válni. Bár egyelőre még a 416-osra várom az első sínre érkező ilyen akasztót is, azt nem én rendeltem, hanem az AliExpressről. Aztán van egy váltámaszunk is, mégpedig szintén egy ilyen M-szériás vagy OR-15-ös karabélyokra. Ez úgy rávegy hátulra a puffercsőre. Szintén a 416-osnak tök jól néz ki, meg tök jó a Cranestockosnak ez a szép HK markingok, de nekem kényelmetlen. Tehát annyira picit a vállamnál a hely, a mellénnyel, hogy ez a széles váltámasz nekem itt nem fekszik úgy föl, hogy kényelmes legyen. Én jobban szeretem ezt a fajta váltámaszokat, amelyiknek ilyen vékonyabb a hátulja. Úgyhogy ezért lesz ez a fajta rajta. Itt van egy gumipanel, ami itt kvázi nincsen rajta, ami nem látszik, de ott van rajta egyébként egy gumi is a hátulján. Furán van fotózva. Na mindegy. Menjünk tovább. Ugye van egy sisakom nekem, ugyanilyen. Most kapott egy kisebb ilyen terep álcafestést, de akarok rá egy multicam sisak álcát is rátenni, amin ugyanúgy megvannak a tépőzáras helyek, tehát azok rá tudom tenni a patchet, amik vannak hozzá, és akkor megkapja a sisakom is a teljes multicam verziós terepet. Aztán ezeket már nem én rendelem, AK tártartó tripla, mégpedig az H-Fields-től, megint csak olívzöld színben, Venoxé lesz, és ez dupla, hogy nézem, 2-2-1, így van, 5-ös, 5+2, de hogy még 5+2, jó sok tár belefér, na mindegy, AK tártartók, még szintén Venoxé lesz ez a kolyott színű, ez nem más, mint egy combpanel, itt látszik is. Ide föl tudjátok tenni a combotok oldalára, és molle rendszerű, tehát rá tudtok tenni bármilyen olyan tártartót, vagy egyéb kiegészítőt, amit a combotokon szeretnétek hordani. 5 pozíciós elemlámpa,
tartó lehet így állítgatni pozíciókba. Ő neki pont AK-ja van, nem tudom, hogy pontosan hol lesz, neki is van ugye ez az előadja az AK-n, fönt nincs rekisin, úgyhogy neki vagy oldalt lesz, vagy alul, gyanítom, hogy oldalt lesz a lámpának ez a tartója. Aztán van itt egy 150 BB-s gyors töltő, ez hasonló a rendes, sima, hagyományos Airsoft gyors töltőkhöz, annyi a különbség, hogy ebben 150 BB fér a 100 helyett, és ezzel is lehet több BB-t betárazni egyszerre, hogyha egy 100-as midcapet, vagy egy 100-asnál nagyobb midcapet akarunk megtárazni, ne kelljen kétszer feltöltenünk a gyors töltőt, hanem elég legyen csak egyszer. Aztán örülök neki, hogy kiléptél a kosárból. Van még itt egy hangtompítónk, ugyanis a 416-os, amit legutóbb vettem, az egy picit talán rövid is, de nagyon keskeny. Ez egy kicsit vastagabb. Ugye ez nem 30, hanem 35 mm-es, valamint ennek más a felhelyezése, ugyanis ebbe a foglalatba ide bele lehet tenni a lángrejtőt a fegyverről, rá lehet húzni ezzel a csavarral szépen megszorítva, és akkor utána rá lehet tekerni a fegyverre, vagy fordítva úgy kell levenni, hogy nem kell levennünk a lángrejtőt, tehát felhelyezése válogatja. Egy biztos, itt mutatja is egyébként, hogy ott a lángrejtőre rátesszük, majd ezt a csövet tekerjük utána bele, vagy éppen fordítva. Itt írja az AR-ekhez, M4-ekhez, HK416-okhoz, úgyhogy hangtompító csere lesz a 416-osnál. Valamint még egy másik csapattársam kérte ezt a 028-as BLS Bio BB-t egy zacskóval, tehát 1 kilót, ez lesz még rendelve. Úgyhogy innen nekem csak a hangtompító jön, a húzat, a tus, a szíj és a markolat. Viszont amint megérkezett a szíj, a markolat és a tus, készen lesz körülbelül a HK416-osom, ugyanis közben megérkezett az AliExpressről hozzá a lámpa, tehát a taktikai lámpa az oldalára kapcsolóval, illetve a PEQ box is előre, úgyhogy összeállt a 416-os. Ha ezeket is fel fogom szerelni rá, akkor teljesen készen van, és akkor onnantól kezdve használható teljes állapotában, ahogy én elképzeltem az elején, legalábbis bízom benne, hogy ez így fog zajlani. Leadom most ezt a rendelést, kérünk hozzá valami, most egy ilyen pitch-patchet, DPD lesz, és most megpróbálom Mastercarddal, kíváncsiak, így hozzá számolja-e, valamint én aktiválok ide most egy kódot, remélem, hogy működik. Működött ez a része, 2 euróval lett kevesebb, ez is valami. Úgyhogy leadjuk akkor a rendelést. Kíváncsi vagyok, hogy most Mastercardra megyek, nem pedig a PayPal-ra, mert a PayPal-nál le van még 4,5%-os ezért, így hogy tudom kifizetni. Kíváncsi leszek rá. Jó, ki kellett választanom itt külön is, hogy melyikre megyek, és ez a Mastercardra megyek. Megpróbálom így még egyszer. És sikerült is a fizetés Mastercarddal, úgyhogy minden további gond nélkül működött, úgyhogy a PayPal-lal nem akarok többet fizetni, mert az a 4,5% azért 100 euró körül már elég kemény forintokba kerül, és így egyszerűbb is volt valamilyen szinten, hogy nem kellett. És köszönöm szépen Venoxnak a kódot, a 2 eurós kupont, majd az ő rendeléséből is ezt le fogom számolni, úgyhogy ennyi lett volna a rendelés. Most van jelen pillanatban július 29-e, vagyis a születésnapom, és hétfői nap, úgyhogy amint megérkezik a csomag, láthatjátok majd az unboxing videót. Annyit azért elárulhatok most még itt ebben a videóban, hogy én felkerestem a Taiwan Gun-t, hát ha van esetleg a lehetőség, bármilyen mód arra, hogy ők esetleg támogassák a csatornát, vagy hozzájáruljanak bármivel a csatorna működéséhez. Nem azért, mert reklámozom őket, hanem csak mégis,
hát ha van valami lehetőség. Még egyelőre nem kaptam választ az e-mailemre, de bizakodom, hát ha lesz valami lehetőség, akkor talán több rendelést tudok leadni. Így is azért bőven rendelgetek, majd most megpróbálok majd elég gyakran, hogyha többeknek kell rendelni a tájvágárulók, megpróbálom én berendelni, és a bemutatást pedig meg is ejtem a megérkezés után. Ennyi lett volna ez a rendeléses videó, amennyiben kérdésetek van, vagy bármilyen hozzászólásotok, nyugodtan jöhetnek a videó komment szekciójába. Jövök legközelebb is ugyanúgy Airsoft tartalmakkal. Gabriel voltam, sziasztok!